Já jsem, prosím, Riečan. Od bojára Vyhorjelec. Štefán Riečan, od Tajova. Mesiár. Mati mi vraví, idź, Števko, idź. Čak uvidíš, dobre bude. Idź, Števko, idź. Pľanšie ti už nikdá nebude. A len ti im povedz, môj totoká, že aj pri povstaní si bol, vyhoreli ste, ničoho na skutku nemáte. A nestal si ti v ceste Novej republiky, a iní doma sedeli. Partizánom si ti koho znášal. Len ti si uratúvali všetko, čo doma sedeli. Chudobný si ty, ani tie jesličke v Božom stánku. Len im povedz môj, neboj sa, lajstra ukáž. Istennek került ide. Kérem szépen, Riečan vagyok én. Hónapra jöttem is. Eltévedtem. Igen, az jó. Az jó. Az ember itt téveget már a késő kőkorszakban is. A domb tetején váracska állott, alatt a kereskedők karavánjai haladtak északtól dél felé. Pusztítottak itt háborúk, járványok, árvizek, mi egyebek, de az emberek szeretkeztek és szomorodtak. Csak egy dolgot nem tanultak meg ezen az átkozott vidéken, csak egyet. Élni. És most itt vagyunk mi, hogy megéljük ezt a rövid villanást a végtelenben. Nem vagyunk többek ennél, csak közben, ahogy felemészszük magunkat. Elnézést, de én keresek egy... Igen, mindnyájan. Keresünk valamit. De még nem mutatkoztam be. Philadelphia vagyok, és figyelmeztetem, hogy ugyanarról a dologról mindig más és mással véleményemettől veszélyes vagyok, és szeszélyes önmagam számára is. De menjünk együtt. És kopogjunk be Laukó Nella ablakán. Tudja, ő egy gyönyörű nő. Szerény. Az olyan tiszta lélek. Elnézést, de én keresem a községi hivatal keresi. Igen. Honnan tudja? Nem tudom. Éppen nem. Na, de menjen, unatkozom magával. Ott egy ember a hivatalból. Én jó napot kívánok! Jó napot! Kérem szépen, mivel a hentes vagyok, azt mondta az anyám, hogy menjek le tére, aztán majd meglátok. Igen, így mondta, eredj a Sőpó tére, Palánkra, és mondd meg nekik, hogy te nem álltál az Új Republika útjában. Mit akar? Kérem szépen, én ellenálló is műtelenül. A németek megnyitották a házamat, mert segítettem a partizánoknak, és Stefan Riečan, Tajokból. Jó napot! Igen. Ja, persze, mindenről tudok. Tegnap írtak. Itt vannak nálam a nyomtatványok, és a bélyegek is. Hogy is mondta?
Riecsan, igen. Már ki is néztem magának egy házat, hentes voltal az okkornál. Na mit szól? El kell ismernie, hogy a megújult republikában milyen nagyszerűen felültek a hivatal. Mi? Jó, mi? Hát, mindent, lehet, hogy a lelkesedés van, meg jó indulat. Na, jöjjön közelebb! Ennyi a nép! Egy pillanat. Várjon, egy pillanat. Most az úr a pillanatot. Tessék. A pillanatot kérlek. Igen. Igen. Tessék. Igen. Hát, de Récsön úr, a hentes volt a magáé. Uram Isten, hát maga csak úgy ad nekem egy hentes boltot. Hát, csak kezet rázd vele is egy hentes üzlet az enyém. Hát, én nem is tudom, hogy köszönjem meg ezt magának üzé. Dobrik! Igen. Mondja, városban ez a bűz, ez minden is ez oltott néz. Igen. A bombázásnál szétlőtték a kanalizációt is. Egész palák mocskos, szemét mindenhol. De a maga hentes boltja, az... Csak hagyja magát meglepni. Kérem szépen, hát én már most meg vagyok lepve bizony. Micsoda kellemes meglepetés. Igen, csak van egy bökkenő, ez a Kohári. Nem kell, Kohári a holt tulajdonos, és volt egy segéd. Kohári megszökött, de a segéd itt maradt. Jó, herültek. Parádésan válik a késsel. Parádésan. Csak hogy folyton összeakad a rendőrökkel. Récsó, én személy szerint azt ajánlanám, szabaduljon meg tőle. Várj már, hogy érti azt, hogy szabaduljon meg tőle, csak nem úgy érti, hogy... Hát rókja ki, csak várjanak egy pillanat! Micsoda? Jaj, dehogy, Récsó, én ezt nem úgy gondoltam. Nézze, gondolja át, utassa a fejében. Aztán majd maga is meglátja. Na, mindegy, én nem mondtam semmit. Jöjjön, kövessen, az a magáé! Uram Isten! Na, hazudtam magának? Mit szól, Jézsor úr? Uram Isten! Gazdag vékez! Ebben volt is szépen az a konyhára. Hát igen, de az az igazság, hogy a... Város sem ismerem, meg a környéket sem, talán kezdetben mégiscsak jó lenne egy segéd. Én személy szerint azt ajánlom, szabadul. Egy jó segéd sose rossz. És itt akarok maradni. Mondja meg neki, hogy hentes segéd vagyok, és ehhez megvannak a megfelelő papírjai is. Itt akarok maradni. Csoto, hova írtok? Hogy itt nőtt fel, és nem mozduljunk el, hogy hentes és papírja is van, és itt akar maradni. Mondom, hogy nem szóltunk meg. Mi kénytelenek voltunk megtűrni, de magát csak akadályunk. Hát én tényleg nem tudom, hogy hogyan kell az ilyesmi. Nézzen, nekem nincs vele bajom. Nem bántott, csak higgy el, nem magának való ebben. Nézze, én a város sem ismerem, a nyelvet sem beszélem. Hát ha már eddig kibírta itt, akkor talán tovább is maradhatna egy kicsit, aztán később majd meglátjuk. Mit szól hozzá? Hé, csak egy. Ez a hetes volt itt mától a magány. Kettő. Maga itthon van. Vegye tudomány, itthon a saját republikájával, ezért azt tesz, amit csak akar, de nem ismétlen. Ez egy közismétlen. Nézze, én úgy hiszem, hogy eddig mindenkivel még jól kijöttem, tudja, én béketűrő ember vagyok. Jó van.
Hát ha így van, akkor én tudok szlovákul is beszélni. Miért is ne? Mit képzel, hol van? Csak arcára fagyol a vigyar, vigyázzon! Ajánlom magának, Lancsa, és viselkedjen törvénytisztelő ember módjára, mert gondoskodom róla, hogy eltűnj innen, mert ez majd a Kohária után. Bocsánat, tanár úr! Én nem akartam magát megpártani! Én csak az új mesternek akartam megmutatni, hogy tudok én szlovákul is. Hiszen tudja, a Kohár az Kohári, de engem Lancsavicsnak hívnak. Lancsavics! Nem szeretem ezt a parancsolgató fajtáját. Pécsen vagyok. Stefan Pécsen. Barát! Láncsen! Én csak Holetnak szólítanak. Ugye már én árva vagyok. Az apád után szerb, ezért beszélek szerb. Persze legszívesebben magyarul beszélek, de ha kell, és fel kellek németül is javolra tudni. És mit látja, tudok, szlovákul is szolgáltam a hadseregben. Honnan tudom? Hát engem... Engem csak harmadszorra vettek be a seregbe, igen. Állítólag gyönge a szívem. De ott voltam a felkelésben. Jött a felhívását, mentem. Aztán, amikor a németek visszaszorítottak bennünket, lejöttem a hegyekből, azt, mint a birka, feladtam magam. Hát az elnökünk így kívánta. Repülőgépről szólták a cédulákat, hogy nem esik bántódásunk. Aztán mégis 3 napon át verték a vesémet egy besztercei iskolában. Az apám mentett ki. Tudja, neki mindenütt van valakiért. Az apja? A tiszórezsim alatt? Hát egy kicsit. De jó sokat fizetett értem. Aztán azt mondja, hogy rendes háború volt, igaz? Igen, igen, háború. Beszéltünk, hogy verekednek a németekkel, de hát igazán még hozni tudja. Mert hát közben igazi nagy tiszta kis vagy, nem? Hát igen, egy kicsit. Hát itt sem volt könnyebb ám, hogy mi ment itt azokban az években. Mikor már biztos volt, hogy jön a front, meg a cserendőrség. A fél város elmenekült. Szerencsétlenek. Úgy szaladtak, hogy a sarkok a següket vertek. Én csak azt mondom, nem kell a politikának keveredni. Ahol határban lesz. Rányica, érted? Ott mindig húzósabb a helyzet. Na, vigyunk! Bocsánat, de nekem gyenge a gyomrom, én port nem iszok. Már amikor odafőn csak szlivovica van. Nekem a port ne van itt. Már pedig itt csak port meg bort. Mindenkor és mindenütt. Még üzletelvéskor is. Meg kell szoknia. Messer úr, egészségére. Miért maradt itt? Kohári, a régi mester. Mikor már lelépnék készül, mondta, hogy menjek vele, mert jönnek az a ruszkik, meg a cseh, és ez számít faszolás amiatt, a tél miatt, mikor állítólag úgy szlovákok kell menni. Olyan azt mondtam, én bizony maradok, és senki ellen nem mentem, senki vagyonát nem bántottam,
Hát akkor meg én. Itt vagyok hát! Maradhatok itt, nem? Hát szerintem igen. Hát kell a segél az udvarra, meg aztán a vágóhídra is vigyázzunk el. Így van. Jó, mondtam? Jó. Mester úr maga azt mondja nekem, hogy Volent, hely Volent! Én meg azt mondának, hogy Mester uram. Jó lesz itt? Maga csak annyit mond, hogy hely Volent, ide gyere! Én meg azt mondom, hogy hely, már is, Mester uram. Jó lesz itt? Jó, jó. Akkor jó. A régi mesteret, mikor már levétni készült, mondta, hogy mozdulj már, Volent! Nagy faszolás lesz itt! Tényleg mondom, én nem leszok, én maradok itt. Jönnek a csehek? Jöjjenek. Húst tesznek azok is! Jól mondom? Jól. Megmondom őszintén, amikor leszálltam a vonatról, én nagyon megijedtem. Olyan kihalt volt ez a város. Mondom is magamnak, hogy mit keresek én itt, minek jöttem ide. Sehol senki, a város romokban olyan, mint egy leszúrt állat. Ne féljen, mester uram! Nem sokára minden úgy lesz, mint hazelőtt. Sokról tudok, akik már üzleteket is nyitottak. Tudok kettőről, akik a határ másik oldalán is üzletelnek már. Ne féljen, minden úgy lesz, mint hazelőtt volt. Három rendszert éltem meg. Egyik sem ellenezte az üzletet. Ebben biztos lehet. Nagyon szép tisztaság van itt, mintha nem is mészárszék lenne. Nem volt máshol, már kitakarítottam, úgy rendesen. Kohári a régi mestere mindent össze akart itt törni, hogy ő már pedig itt a csehetek semmit sem hagy. Tudja, itt a szlovákok is csehek. Hát aztán így javarod. Mester, ismeri azt a viccet, mikor a... Az öreg paraszt, akarom mondani a gazda, bemegy a kubleráiba. Kikére ezt a nagy képeskedőt? Kiválaszt magának egy ilyen jó kis fajta ektit. Kifizeti a cehet a maminak, fölmegy a szobára. Nyitja az ajtót. Mit lát? Ott fekszik az ő kiválasztottja, anyaszült mesztelen. Erre irgalmatlanul fölcsesződik a paraszt és lákiát. Azonnal tessék felöltözni és visszaállni! Na, hát akkor Isten, nekiket te leszünk. Én most elmegyek a családomért, addig te meg vigyázz itt a házban. Ne félj, mester uram! Nem vagyok én ingyen élő! Hogy megbámultak bennünket? Nem nevettek, hát miért nevetnének? De a miénkákat is kinevették. Csak kinevettetjük magunkat. Mi ez a bűz? Bormész. Ki tudja, hogy meddig kell majd nélkülöznünk. Itt van még ez a segéd is, ugye? Egy vadidegen embert kell eltartanunk. Ha legalább a barátnőim írnának. Hiszen meghagytam nekik, hogy írjatok meg bármit, valamit, csak írjatok, mert meghalok a bánattól. Jó, na Evka, na, ide figyelj, hát majd én vigyázok rád, én majd űrszolni fogok. Hagyjon most! Már ott vagyok. A férfiak impotensével.
Megsértettem önöket? Nem. Mi? Nem sértettem meg? Nem. De ha megsértettem, akkor engem nyugodtan pofán bánhat. Hát tényleg? Nézd meg, nyugodt. Na húzz el innen, Philadelphia! Elmos itt a levegőt! Ó! Oh. A bögői. Búcsúzom, hölgyek. Hát alig tudom már magukat kivárni. Hát tessék, lépjenek lejjebb. Egy kicsit tipást tettem. Összerendeztem a bútorokat, aminek hiányzott, azt beszereztem az elhagyott házakból. Azt azt, hogy tessék. Szelcsinka, tessék, foglalja le helyet, tessék. Tessék csak, foglalja le helyet. És egyet. Amennyit csak maguk volt. Majd felejtettem. Tegnap szétkoltam egy kis húst az ismerősök között. Tessék. Ez az új tevétek. És mivel tudom, hogy nem isznak csak pálinkát, szereztem egy kis csersze pálinkát. Tessék, az uram, kapaszolj! Egészségükre! Mondj már valamit, Stjavo! Az asszony! Hát tessék, hát lássanak neki! Csak nyugodtan! Nálunk palánkon úgy esznek az emberek, mint ahogy máshol imádkoznak. Ájulásig. Mester uram, jöjjön csak velem. Látom, hogy maga rendes ember. Szeretnék magának valamit mutatni. Hát ezt a gödöt, mester uram. Ezt a gödöt még kohárival ástuk ki. Tessék! Ruhák, ezüst ékszerek, zingerolrógé, gyöngyök, dohány és egy harmadika. Romantikus. Hát, gazdag ember vagy volt? Hát ez nem az enyém, ez a miénk. A gödröt még kohárival ástuk ki, hogy egyszer majd eljön az ideje. És látja? Hát eljön. Nem érem, hogy ezt nem mind loptad. Mi? Nem. Mind nem. Valamit a pohári hagyott itt, valamit a katonáktól szereztem, jó pályunk a fejébe, és bevallom, valamit úgy szedtem össze az elhagyott házakból. Mester, mostanság itt pénzét ám semmit sem lehet kapni. Mert melyik paraszt adna bármi kis háborús papírért? Na mit szólsz, Stjavo? Na mondjál már valamit! Tudom, hogy valamit csinálni kéne, de... Azt csak bízzák rá! Azt majd még kitalálom! Most menjenek és feküdjenek le! Pihenjék ki a hosszú utat! Ne félj, ha megírja majd. És ne nyafogjál már folyton. Idegesítő, hogyha városon nyafogsz. Eléggé feküdjél le. Mi is tegyük el magukat holnap, Mesterko. Nem. Na, mit szólsz? Már épp ideje, hogy kinyújtózzam. Te, ez a Volent, a
ahogy anyád mondaná. Ez a mi szerencsepatkónk. Hát igen, talpra esetnek tűnik, de azt hiszem, hogy óvatosnak kell lennünk vele. Te majd vigyázol. Én meg rajta tartom a szemem. De ez a Volent, ez egy igazi ember, de ez még harmonikát is szerzett nekünk. Kromatikusa. Igen, csak ne kellene ennyire elkötelezve lennünk. Kellene ennyire hálásak lennünk a segédnek. Jobbra ne fordítva. Így is jó, Stjáko, meg amúgy is jó. Én még majd teszek egy kis bazsalikamot az ablakba. Aztán már más nem is hibázik. Stjáko. Jó tettük, hogy eljöttünk. Na, még megkiabáld el, még nem vagyunk túl mindenen. Jaj, ne félj. Ha már eddig eljutottunk, valahogy csak kibírjuk. Ahogy anyád mondaná. Akár egy lából is. Valahogy már nem vagy a régi, amióta visszajöttél a partizánoktól. Úgy érted azt, hogy nem vagyok a régi? Hát úgy. Hogy mondjam már, úgy, hát hogy. Ezt tudom nem. Csodálkozom. Gumibottal verték a vesémet a Besztercei iskolában. Ez még egy állatnak is sok lenne, nemhogy egy felnőtt férfinak. Mások többet is kivírtak. Mégis férfiak maradtak. Idővel elfelejtünk mindent. Csak emlékezni ennek kellene az embernek. De hiszen nem is tudok, de én azt is elfelejtettem, hogy hogy hívták azt a férfit, aki nekünk adta ezt a mészárszéket. Valami jó kis neve volt. Elvigyél mána! Feküdjél le aludni, na! Gyere! És ne horkolj! Mert horkolni lesz! Esküszöm, hogy kik a barom a szemed! Esküszöm! A reggel vakon fogok ébredni, azt hiszem. Na, gyere! Volna. Maradj velem még, nem bánom.
visszasírni nem. Hosszúság marad, majd a nagy vihar után, máshoz újba szív. Ahogy átölel, úgy magához szorított, hogy elsötétült előttem a világ. Éreztem a forró leheletét, a bor és a sült hús illatát. Lágytangót játszottak, és mi mámorúsan kerítünk a parkett. Nem. Én utálom a tangót, vagyis, hogy nem utálom, csak kell, hogy legyen a fejemben egy kicsit. Mit mondtál előbb a húsról, hogy egészséges? Igen, igen, igen. Kérdezz csak meg bárkit. A húsban van a legtöbb vitamin. Az emberek félnek a betegségektől, gyógyszer pedig nincs. Na hát ezért kell jól, jól, jól tele zabálni magadat hússal. Vitamin a húsban? Ezt először hallom. Hát ezért ilyen egészségesek a hentesek. Igen, és ezért olyan féktelenek. És akkor még nem beszéltem a svindliaikről. Egy ilyen férfi magába tömeg tál húst, és már nyúl is a kés után, de persze legszívesebben a szoknya alatt matat. Hiába a hentes az, az hentes. Á, jó reggelt, Gécsán! Jó reggelt! Hallottam, hogy mondott Vilma, hogy a hús állítólag egészséges. Hát egészséges arra, mennyire egészséges segítenek. De a savanyú káposzta azért sokkal egészséges. Na jó, de nem kell félni velünket. Ma van elég hús, mindenkinek itt elég. Hát ennek örülök, tudja? Kora reggel óta itt állok. Majd lefagytak az ujjaim olyan hitetre. Igen? Hát egy kicsit leült az idő, persze, persze, de hát ez ahhoz képest, ami nálunk fönn a hegyekre van. Képzelje, egyik kérem úgy lefagyott a lábom, hogy azóta fehérek a lábom. Ja. Ha rázik a kacsokja, akkor össze kell tenni. Hogy vártok? Ja. Ha melegszik, és aztán lehetek. Jó estét, hölgyeim! Jó napot, hölgyeim! Örömteli újságot hozok az önök számára. Közeleg a világ vége! Az égbolt már is tel is tele apró jelekkel! Hüstökösök, napfogyatkozás, itt lenne a földön pedig öngyilkosságok és végtelen erőszak! Képzeljék, Japánban állítólag ledobtak egy olyan bombát, amely gondolkodás nélkül kielsöpört és kiirtott egy egész nagy sárga várost! Na de nálunk sem tétlenkedünk! Ugye a gyerekek állítólag elkezdték tegezni a szüleiket, és azt mondják nekik, hogy szervusz, mondom, szervusz! De ami a legrosszabb, hogy a nők elkezdtek nadrágot hordani, és hoho, képzeljék olyan frizurát, akár a férfiak, hát ezt kérem, katasztrófa! Haza kéne menni a Philadelphia úr. Egész éjszaka flangált, a felesége már biztosan várja. Oh, Nálike, Nálike, egész éjjel töröndöltem az ablakodon. Miért nem nyitottad ki? Hát hisz tudod, mindketten tudjuk, hogy ezek így nyitva. Delphi úr, nem kellene a nőkkel ilyen burván nem ülni. Let me leave.
Mécsadúr mindkét világháború óra. Nők jöttek ki győztesen. És tudja, mit történt férfiakkal? Beszarító játszák lettünk, akarat és energia nélkül. Menjél haza a patikájába! És tudja, mi az, ami legjobban tönkretette a férfiakat? A politika. Az a mocskos politika. Az a férfi, aki egykor az uralkodó volt, meg felfedező, kérem mára, olyan politikus magros lett, aki olyannyira eltúnyult, hogy a nőknek egyenesen kurva kint kell előtte állnia, hogy... Kezdjük a kamrán a hölgyeim! Én komolyan mondom, én aggódtam, hogy el se tetszenek jönni. Hát a nagy hideg miatt, mert ilyenkor a hölgyeknek csak legjobb a jó meleg ágyban, a jó vastag dunyhalat. Nem jól mondom? Hát jó, jól mondom, nem jól mondom? Hölgyeim, mi legyen vele? Egészben akarják, hogy porciózzam fel. Egészben? Jó. Én olyan üdvöbb. Mondd csak, Volent, hány fasírozottat foltál fel a reggelire? Nem tudom. 14-et? 17-et? És erre még ráküldtem 3 szelet rántott húst, 2 amerikanál csípős paprikát és 3 deci bort. Hallod, Nellikém? Na nehogy a szoknyád alá nyúljon. Volentka, van ott valami sütni valója? Jaj, neked, Nellikém, mindig akad, mert még olyan husikát kapsz tőlem, amiha sütni borsz. Még Pest-Budán is megérzik az illatát. Aztán csak találgatottak, hogy vajon mit süthet ez a kis Nellike. Spéci húcsi, Riecsan úrtól. Aki jó húsra vágyik, jöjjön vásároljál Riecsan úrnál, aki pedig nem, most menjen el a... Háj, Volent, nyissuk már ki az üzletet, megfagynak. Na. Igazán van, mester úr. Tessék, tessék befáradni, alig várom, hogy kiszolgálhassam önöket. De Joseph, veled mindig baj van, hogy veled mennyit mérgelőd még. A szakú cédén mindig női haj van, csak az a baj, hogy a zaj nem egyéb. A Joseph, ha néha eljössz hozzám, eltöröd mindig a legszebb porcelát. És annyit ezen, hogy sokszor még én éhen maradok, hogy Joseph, Joseph, én érted meghalok. Joseph, Joseph, veled mindig baj van, hogy veled mennyit mérgelőd véd. A szakú célén mindig női haj van, csak az a baj, hogy az a haj nem enyém. Ó, Joseph, Joseph, ha néha eljössz hozzám, eltöröd mindig a legszebb porcelát. És annyit ezen, hogy sokszor még én éhen maradok, hogy Joseph, Joseph, én érted meghalok. Értékes ember ez a Volent. Pénzt azt neki az üzlethez, ő meg visszajön 2 hűszővel, plusz még a pénzt is visszahozza. Vagy azok a disznók, kislányok. Pénz disznók, ingyen. Nekem meg azt mondja, nézze csak kisasszonyka, milyen kackiás farka van annak a disznónak. Erre mit mondtál? Semmi. Nevettem. Mit nevetni? Mi van ezen a nevetségen? Vicces volt, egy kackiás, mint a bajusz. Mint a bajusz? De figyelj, Érikém, kiházasítalak én. De tisztes hozomány mellett úgy kell kinézned, mint a jó hátba való kisasszonyoknak. Ha nem vigyorokhatsz minden faroknál. Tényleg olyan volt, mint a bajusz? Na, meg kell adnunk a módját, és ráznunk kell a rongyot, érted? Jó napot kívánok! Jó napot! Remélem, nem zavarok? Jó napot, kukucska úr! Én csak
Elnézést a késésért, de kicsikét feltartott a postás. De hozott egy levelet a kisasszonynak. Remélem nem haragszik, Évácska, hogy felcsapcsom szerelmi postásnak. Írma, ír! A Szilvka írma, biztos, hogy ő megígérte, hogy írni fog nekem, is így is lett. Hiszen a lelkére kötöttem, hogy ír, Írma, írna, most megírta. Igen! Na, egyedül hagyom magukat, Kukucska úr. Dolgozhassa meg egy kicsit, ezt a lány. Dolgozhassa. Látja, hogy milyen szabad. Jaj, Istenem. Hogy én hogy irigylem a maga hófehér ujjai. És ahogy az ujjacskái szaladnak a zongorán, Istenem. Na, és hogy megy a apjának? Az édesapjának, az ügyvéd úrnak. Hát, hol van? Tudja, hogy van. Öregem Bernát, köszönöm. Azt is nehezen fogadta, hogy zongora órákat adok a kisasszonynak. Legszívesebben azt szeretné, hogyha egész nap csak otthon ülnék. Ó, okos ember. Értelmes ember. Na, de most már igazán magukba hagyom. Évát, jó szintja meg. Nem gyakoroltám. Na, számlákkal vagyunk elfoglalva a hétvégén, tudja? Ma egész este keringőket fogok játszani. Jó lesz? Ja, nem bánom. Ez már nevetséges. Na, jól van, olvasom fel nekem valamit abból a levélből. Olyan szép hangja van. Hát nem tudom, hogy érdekli-e magát. Olvasson. Csak olvasson. És azt is megírom, hogy a barátnőt Marka férjhez ment és gyereket vár. Anyicskának is férjhez kellett volna mennie, de képzeld, Smála Józsit elütötte a szekér. Eltörött a gerince. El kellett halasztani az esküvőt. És visszajött mindenki, aki Németországban volt táborban, azokban a lágerekben, csak Pali nem jött vissza. Mi a baj? Semmi. De akkor mik ezek a könyvek? Ott fent nálunk a hegyekben volt egy inasunk. Palinak hívták. Szerettük egymást. Másképp sem hívott, csak Evcsának. Azt mondta, Efcsa a szemed, mint a kökény. Ők is elvitték a németek. Efcsa. Efcsa! A szemed, mint a kökény! Jaj, ne haragudj, letegeztelek, de neked is lehet. Itt fent nálunk sokkal nagyobb a szegénység, mint ott lent, és mindennek felment az ára, a cukornak is, a lisztnek is. Utoljára írok neked, Efka, mert én is feleségül megyek Martinhoz, de te őt nem ismered, a másik tagból való.
de azért majd írd meg, ha egy kék szemű legényke belopja magát a szívet. Strauss! Szép keringő, nem? Hát csak! Neked olyan fehér a kezed, mint az elefántcsó. Na mit akarik? Hogy már nekünk békét lesz, itt nem mész látni! Itt nincs semmi keresni valója! Nem lehet, hogy gyakornunk az onkorán! Maga meg beérített csizmába, amit valami falusi kocsis! Micsoda, Philadelphia úr! Besötétedik. Égbolton megjelennek a csillagok. Különös. És ha rájuk néz az ember, ennek is bizonyára eszébe jutottam feltenni azt a kérdést, meddig élek még? Mit tart itt még ennyien? Igen. Gondolkodtam már ezen. Uramisten, Rachel úr, hát mi folyik a világban? Mi? Nem hallotta? Átlőtt fejjel találták a borbét. És öngyilkos lett. Király. Király? Miféle király? A király! A király! Szinté hentes. Na, ott volt. A maga szomszédja, az is volt. Na, és ez már a harmadik eset ebben a hónapban. Mit szól mindenhez, Rachel úr? Nem tudom. Szerintem ez a sorsunk. Tesszük a világban, amit kell. Velem is különös dolgok történnek, és érzem, hogy egyre jobban fáj a szívem. Ó, hát a szív, a szív, a szív, a szív. Récsanó. Tegnap este megint bekopogtam Nella ablakán. Ennyi éjjelzetet kinyissa. Egy különséges, hagyom a békén azt a szegény nevét. A világ romlott, Rachel úr. Ismeretlen emberek irányítanak idegen helyekről mindent. A katonaorvos azt mondta, hogy a szív csak egy izom. A szív. Különös. Különös. Izom. Nagyon különös. Mint ahogy az is különös, hogy az én házamban zongoráznak. Zongoráznak. Különös, roppant különös dolog. Az ízom. Különös. Szóval. Szív. Este! Jó hírem van a maga számára! Most menj szépen a hozzá. Csinálj magadnak egy melltag kávét, és ne zaklass a rendes embereket. Lódulj! Haza! Haza! Na most, amikor én majd bőrtbele lendültem, nem uraim? Én most jól berúgok a centrálba, ugyanis engem maguk jól fölcsesztek! Hagyján! A két mögött vonatfütyül, vonatfütyül, fácsolt ül a szememen, könyvszöki felé, és lélekben bájnok. Mondjad valamit, miről van szó? Üzlet? Üzlet. De először is így kezdem, mester uram. Maga szerint, mit csinálnak most a hentesek? Palánkon. Mit tudom én? Gazdag szarak? Így van. De azért mi sem panaszkodhatunk, ugye? Sokan most jobb helyekre költöznek. Megveszik a legjobb házakat. És mi sem maradhatunk le, mester uram. Hát egyszer csak fordul a kocka, és az emberek válogatni fognak a hentesükben is. Értek-e, ugye? Nem értelek. Mester, sokan most nagyon gyorsan akarnak meggazdagodni, és lehetőleg munka nélkül. Értem. Persze az úgy nézek ki, mint hogyha tisztességes munkával, saját két kezével szerezte volna.
Nem érti? Nem. Nagyon van szó. Akkor így kezdtem. Először is ígyunk egyet, mester. Na jó. Ha egy alakult, akkor ígyunk. Mester. Szeretne a felesége és az Éva kisasszony kedvében járni? Kedvében járni, ha talán igen. Mert volna itt egy fasz a kis üzlet, amit még él el nem felhet. Na mondjad! Ismeri a Selmecini? A Park utcából. Egyedül maradt itt, mint a kis ujja. Szerette átköltözni Magyarországra, a keresztlányához. De nem tudja, hogy mit csinálja azzal, amilyen itt van. Na. Ismeri a házat? Hogy nem? Mert én ismerem. Szóval az a ház. Az a magáé lehetne, mester. Hol lenne? Nekünk van már, hol lakunk. A mester, ne úgy gondolkodjon, mint valami paraszt. Az a ház a magáé lehetne, más a örömében a kezét csapná össze. A becsületét adná érte. Hát nekem nincs annyi pénzem. Minek annyi pénz? Annyi mindig akar. Ére figyelj már, én nem akarom az összes pénzemet feláldozni azért, mert egy házott áll üresen. Mester, ha. Én már voltam is a Selmecinél után. Mondom neki, hallom, hogy át akar költözni Magyarországra, mert hát nem tudja, mit csináljon azzal, ami itt van. Mert ugye a hivatal nem engedi, hogy magával vigye odát. De ám ott sem ülnének egy jöttben csórónak. Kegyetlenül sírni kezdett, hogy ő most ugyan mit csináljon. Hát mondom neki, azért vagyok én, hogy rendet tegyem a dolgokat. Mester, vegye meg azt a házat, bagolj meg, érted? Bagolj. A többit meg bízza rá. Vannak haverjaim, akiknek a határ másik oldalán is vannak haverjaim. Azok majd átviszik a vörögasszony dolgait, olvadják a keresztlányát és minden rendben van. Mester, és maga erről semmit sem tud. Valentin, félek az ilyen üzletektől. De hát mitől fél, mester? A magának jó papírjai vannak, az apja a gárdában volt, maga meg partizán, és nem állt az új hadseregbe és az új republika útjába. Hát mitől fél? Hát hogy jövök én egy ilyen házhoz, mi? Hogy hát úgy, ahogy én ehhez nem jöhetek. Mester, ide figyelj, én most eltűnök két házat, és ha visszajövök, a háza magáé lesz. Becsület szavak! Lestem. Még ilyet, te jó ég! Jaj, ez a Bolend, ez kés csoda! Ilyen egy igazi segéd! Jó lesz vele vigyázni. Sokat hiszik meg, ilyen különös ügyletei vannak. Mondjuk a húshoz ért, plusz meg kell adni. Stjevo, hallottad? Palánkra új katonák kerültek. Az oroszok hazamennek, és a republikának erős hadseregre lesz szüksége. Már rendezik be a tiszti lakásokat. Nekünk, ahogy Volant mondja, érdekeltséget kéne szereznünk az üzletben. Tudod, tudod a hús miatt. Kezdesz belefolyni az üzletbe, nem kéne. Ne akasz már oda a büdös rongyainat, na. Rosszul leszek a szagoktól. Mikor fogsz már végre rendesen öltözködni? Nem vetted észre, hogy városon vagy? Ezek a göncök valahogy illenek hozzám. Gondjaik lesznek, Csepko. Nagy gondjaim. Az új házon is javítani kéne ezt-azt. Anyagot kell felhajtani meg, mesterembereket. Karácsonyig akár át is költözhetnénk.
Volantnak is kéne már egy új ágy, meg egy ágynemű. Képzeld, Sirko, nálunk odafönn egy kiló zsír, 800 korona. Na de, rárasztó éjjel. Stjepo. Semmi, csak minden idegesít, na. Mondd meg nekem, de őszintén, Hevicska miért beszél velem, mint egy kutyával? Észrevetted? Átnéz rajtam, s kerül engem, mintha leprás lennék, és mindezt azóta, mióta feladtam magam. Ne rágódj be ezen, na. Figyelj csak. Könnyű neked azt mondani, hogy ne rágódjak rajta. Ott kellett volna maradnom a hegyekben, de most már mindegy. És ez a visszautasítás, ez bármennyi. Igen, mamma. Ez csak Falkó miatt van. Hiszen tudod, szerette. No, őt elvitték, te meg visszajöttél. Gyere már, na! Igen, visszajöttem, de hogyha az apám nem fizet értem, akkor én is ott maradok valamilyen lágerben. Ahogy a Pali. Most, Csehu, gyere már! Gyere! Miért nem hiszek én magamban? Miért hátrálok meg mindig? Miért vagyok én ilyen? Ne rinyálj már annyit, hanem gyere, na! Feküdjünk le! Jól van, megyek, de mondok én neked valamit. Ez a világ beteg. Beteg, tényleg, kérem. Beteg a világ, nagyon beteg. Egy olyan paciens, akit folyamatosan gyógyítani kell, sőt, operálni. De az egyik műtét még be sem fejeződött, már is kezdődik a következő. Így mégis paciens barátunk a narkózisból nem ébred föl soha. És ez a sok minden, hogy nyugtalanítja az embereket. Mindenki valahogy hirtelen akar meggazdagodni, hirtelen akar felébredni. Sehogy sem szív jó. Ahogy kedvenc költő és drámaíróm William Shakespeare mondaná, csak szengő értelem és semmi nevetés. Nela! Nela! Miért nem nyitottad ki? Én itt meghalom bánatomban! Miért dörömböl, Philadelphia? Jó, nem dörömbölek, dübörgök. A szívem dübörög. Miért nem engedtél be? Én tudom, a barátom is, a barátom elhagyott. Mert te olyan tiszta vagy, olyan tényleg olyan tiszta lélek. Ebben a városban senki nem akar téged. Mert mondom, hogy annyira tiszta van én, és én érzem rajtad, hogy neked szükséged van arra, hogy egyszerűen valahogy kipanaszkodhass magad. Eltalálta. Néha üvölteni tudnék a fájdalomtól. Na, csak engedj be! Engedj be, nézd rám, én csak egy egyszerű táncos patikus vagyok, aki azért nagyon jól kiismeri magát a sokkis női lelkekben. Az a kéne menni, Philadelphia úr. A felesége már biztosan várja. Csak egy pillanat. Amire szól egy kis dolog, semmi más. Ó, milyen tisztán lehet. Olyan lágyak. Gyönyörűség. Siessen haza, Philadelphia. Fiam, mesélte, hogy ez a nő egyszer semmiben jön. Gatyába. Jó, akkor egy gatyában, ahogy itt mondják, na de bezzeg púderos doboz az volt neki. Na hát a pasi ugye elvette, összejöttek. Na de amikor észrevette, hogy na ez már itt maradt, nagyon van tudod, hogy na akkor már szarod rá. Lévanc az ilyen kedvesem. Szarva. Rendes nő nem jönne a kassáró férfi után. Solnáról, anyu. Neve Perjesről? Solnáról. Ja, akkor neve Perjesről. Én most másra gondoltam, de azt hiszem, hogy Cselmeszről volt. Ide jön az Isten háta mögül, csak hogy kínálgassa magát a férfinak. Ilyen csak ribanc csinál. Kívánta a férfit, nem bírta kivárni, nososzt meg is. Na, már mindig azt, hogy nososzt! Na és aztán? Mi fognak nevetni? Már Vilma is mondta. Harapja nyelvetet, az hátra jön. Ide jön az Isten háta mögül.
De a hasába a gyerek másé. Rég ilyet, ez a mai fiatalság. Mit is szokott mondani Vilma, hogy mi is ez? Skandallum. Skandallum. Skandallum! Éva, ide figyelj, kitekerem a nyakadat, hogyha kikezdesz valamit ahóval. Nekem elhívtad. Húzd ki magad! A fejedet tartsd egyenesen. És járkálj közben. Ja, Istenem! Ne tapicskolj már, mikor tártottál gyurnának! Így. Hát az anyja is csámpás. Nem nagy a valagam ebben ruhában? Illik neked, anyu. A pasik megnéznek ám az utcán. Nem vetted észre, hogyha mégy az utcán, akkor a járka másik oldaláról is köszönnek neked. Így van, kedvesem. A városba elkezdték tisztelni a nőket. Egy érzékeny férfi. A nőhöz mindig tisztességtudó. Figyelmes! Na de vannak férfiak, akik miatt szégyenkezni kell. Jézus már! Hol a ruhám? Ott van a kezedben. Ez nem az én ruhám. Ide tettem a székre, hol van? Mondom, hogy az a te ruhád ott a kezedben. Ez nem az én ruhám! Mit néz ki, mint valami gyűjtment, ahogy itt mondják, mint bolond gyarom bocsáron? Kutyák lépik! Megmondtam már százszor, hogy városon vagyunk! Ne dühösködjél már egy kicska, jó? Naposzat ott üsz a centrában, a kicskában! Sárpott vagy a igazon! A végén még elkapott időben! Istjó, ne rinyálj már, ne rinyálj! Utoljára mondom neked, törődj magaddal egy kicsit jobban, mint ahogy mi is Évával. Üzleted van, akkor meg járj Evet fővel! Mi van? Te megrémültél attól, hogy minket homlokon csókolt a szerencse, vagy mi? De azt mondod, hogy szerencsé, meg azt mondom, hogy kevesek vagyunk ez itt palánkon, meg az egész világon. Te tudod, mi lesz hónap? Pedig nem. Úgyhogy nem hisz a jó szerencsédbe, hanem a józa leszedbe. Különben is a jó szerencsével mindig ott jár a bal szerencse. Olyanok, mint az édes testvérek, úgyhogy ne repülj, Éva, nekem olyan magasra, ne repülj! Ne járasd a szádat az Isten, én ne járasd már a szádat! Nem bírlak hallgatni. De nem bírod az itteniaket, az a te bajod. Mi van? Te megrémültél attól, hogy miket homlokon csókolt a szerencse? Jó van, csak örülj a szerencsének, csak csendesetlen, jó? Nekemnek hagyjátok, hogy nézem végig az érkező bal szerencsét. Apa, maga még nem ébredt fel, hogy már más időket élünk? Ja nem, magának még mindig a hegyi pásztorkutyák csaholása zúg a fejében. Haricskádom a bábregszáner az vihez! Így csak bolond janó vinnyog mocsáról. Itt tangót és foxtrottot énekelnek. Megyek a szobámba, szólj, hogyha kész vagy. Tegesz téged? Nekem is van a kicsit. De hát mit csináljak? Ő maga jött ezzel. Divat, most akkor mit csinálsz vele? Stjavó. Én úgy szeretném, hogyha néha mondanál nekem néhány őszinte szót, valami szépet. Tudod, úgy hiányzik már nekem is a só. Tudod, hogy én soha nem panaszkodom semmiért, de néha azért a fülembe sóghatnád, hogy jó neked velem, meg ilyenek, hiszen tudod. Jó van. Istenem. Gombolna kérlek itt a ruhámat. Megkardoltál. Mutasd a körmöd. Mutasd. Na, le van törve. Levágom ollóval. Majd én késsel. Csavó. Ne kérlek az újra tömide. A fülkörmöd várja, tudod. Táncolod se. No, gyere velünk egy kicsit táncolni, no. Gyere, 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 kicsit. Megtanítanak. Táncolni! Az nem nekem való. Ti minket olyan nagy szenvedélyel vetitek bele magatokat, mint ember.
viszont semmi szenvedélyi. Sem a vágóhídon, sem a hálószobában. Felfogtad, hogy mennyire sért engem, hogy folyamatosan rátupálom magam? Ha szégyellem magam a vágyai miatt. Mi bánja, pedig én egészséges vagyok, tudod? Te töltöd te, akik egészséges. Nem megítom egyetlen jó szavacsit hozzám, hogy megszerítünk a disznó. Tegnap kinyitottam. Vincesek fiú maga Filadelfia. Ó, nagyon-nagyon. Azt hiszi, hogy én a ruha miatt felakasztom. Miféle ruha? Ki beszél itt a vacak rongyairól? Én a belső problémákon keresztül közelítem meg a témát. Az általános korrupció keresztül, mert azt hiszi talán, hogy a nemzeti tanácsosok nem gazdagodtak meg a lakosság kárára. Hát szétraboltak ezek büntet, amit lehetett. És ami megmaradt, azt most szétlopják, és a nemzetközi helyzet, he? Hát kapcsoljam be a rádiót! Ettől a káosztól, ami a világban zajlik egyszerűen, kifolyik abból a kurva rádióból a mágikus szem! Egy marék aszpirin. Keverek. Egy liter bor. Kettes számú recept. Meséljen valamit, ahol jön Liberó. Pardon. Na, megkopogtam hozzá, és kinyitottam. Helyre nem tettek róla engem, nekem úgy látszik egyszerűen. Imádtak a nőcs! Semmi se szent. Hová tart ez a világ? Mester! És most? Megkóstolja az én főztömet! Várnak otthon. Mester, ne várják! Szóltam nekik, hogy itt fog vacsorázni. Mesik! Parancsoljon! Ezt kóstolja meg, mester! Az összes balánki íz benne van. Hiszen itt élünk egy személy dombon, akárcsak Babilonban. Számoljuk csak össze! Szlovákok, magyarok, csehek, bolgárok, horvátok, szerbek, francia, német és francia átutazók leszármazottjai, tudok így örmény családról is. Igen, ők is itt vannak. És Bakim, akarom meg Ekim, a fagylatos, a cukrász, az meg Pompán. Mester, kóstolja meg! Minden íz benne van! Jó, itt meg! Valóban. Minden íz benne van. Nagyszerű szokás vagy, Golan. Tudod, szerintem a jó étel és ital annak kell, aki keményen dolgozik. Ki volna ekkor a marhaságot magát? Az én régi mesterem a Kohári, a soha egy szalmaszárat keresztmegyen. De minden esélyt volt a centrálban, és a százasait ragazgatta a cigányokat. Akkor ne beszéljünk, hogy mit valami papocska. Mester úr, hát maga egy üzletember, maga sektes. Ha nem egy jó tép lélek... Ha miért, de nem vagyok? Én is a jóság. Hagyja a virágot. Lazárben vagyok én! Mert az üzlet az másként nem is lehet. Mester van. Jók csak valahol pinipócson élnek. Ahogy nálunk Szerbiában mondják. Akkor csinis dolgok. Mit csinálj be? Hogy beszél, ezt nem illik. Ez nem is. Ez egy szerb hazafi mondta. Ez egy igazi szentember volt, olyan, mint a maguk linkára. Akkor ezek szerint jó emberek nincsenek is a világon? Már lehet, hogy vannak, élnek valahol, mi nem. De szerintem csak azok lehetnek jók, akik már nem bírnak. Sem enni, sem inni. A nőkkel sem bírnak már.
Na szóval azok lehetnek. Na hát bírnának, azok is elmondanak, azok is oszakolnának. Nem akartál sose jól lenni? Este, nézze, ez itt egy gép. Itt lejjebb van még egy gép. És ettől lejjebb is van egy gép. Mester, ezekkel a gépekkel törődni kell, ezeket karban kell tartani. Értik, mert mit érnek férfi életre? És a szív? Mi szív? A szív. A szív. Jó, hát akkor ezt is nézzük valami gépecskének. De hova csatoljuk, Bébi? Hova? Hova, Bébi? Ah! Meg kellene nősülnöd, Bolent. Este. Ha valaki nőt vesz a nyakára, az már többet nem lehet igazi férfi. Igen, mert a házas ember az már nem is elkezdett úgy, mint egy lehetes férfi. De hiszen azt magának jobban kéne tudnia, hiszen öregebb nálam, meg bölcsebb is, talán. A férfi legyen férfi. Mit akar ezzel a nősüléssel? Csak nem akar kirúgni. Talán keveset tettem, érted? Nem is beszélve az utca nemekről, meg a himnuszokról.
Szobrokat töntenek, leállítanak újabbat, ugyanazért a dologért most lezártak volna, meg felszabadítanak. Háj, furt, változnak a határok, a nyelve, hivatalos nyelvek, a élet, a lóára. És ahol csattan az ostor, mert hogy történt valami Európában, ugye, hol csattan az ostor, csattan az ostor, és akkor két dolgot tehetsz. Vagy elmenekülsz, vagy hendehó, rucsa zúrú, kezeket fel, puf, áll, megtaláltam, megtaláltam. A gombó, ó, kicsi, kicsi gomb. Ó, te, aki összefogod az ingem kavlényát is, rendesebbet csinálsz belőle. Köszönöm. Úrcsa egy ember maga Philadelphia-ban. Hát, az vagyok. Na és akkor most jó gyorsan megyek is Valkonellához, hogy várja fel a gombomat. Tudja, én közben suttogok neki mindenféle undorító dolgot, undorító, botrányos, te marádra volt. Stjabó, igen én. Összeszámoltam mindent, érted? Mindent átszámoltam, amit szerettünk, és elértük a milliót! Amerikaiak vagyunk, Stjabó! Amerikaiak! Kikorpálsz? Nem lehetne csendesebben? Figyelj, Bolett azt mondja, hogy eljött az idő, hogy a szkorrezzel most itt kezdenünk kéne valamit, és... Te mondjad meg, hogy akkor mit és hogyan? Miről van szó? Tessék, Volentka, a mester kíváncsi. Mester, én csak azt mondhatom, amit a tél végén is mondtam, amikor levágtuk az utolsó hízót. Menjünk vérbe, azt a tanyát, az akácosba. Miféle tanya és minek? Vérbe veszünk azt a kis akácost. Kicsit rendbefoszol. Aztán a két csülből csinálunk egy hízlaltát. Szerzek takarmányt is, hiszen ismered. Meg aztán egyfajta valamilyen mestert, aki majd törődik velük. Na. Mester, figyeljen már rám. Rengeteg pénzt hoz. Csak annyit kell mondani, hogy igen. Semmiféle disznók, semmiféle titkos gazdaság! Börtönbe akartok kerülni? Elment az eszetek, vagy nincs még elég? Na veled ember, nem lehet semmit se! Ne pattog, jó? Nincs meg mindened? Akkor meg légy szíves, maradj nyugton, és ne óbég a sülyeségeket! Ki óbégod, mi? Ki óbégod? Te öltesz! Mikor jöttetek meg a bálból, a fürdőből? Minden héten egy bál, aztán reggel jöttök meg! Csámcsog és szürcsöl! Minden héten bálba kell menni? Aztán reggelig táncoljuk mindenféle tangókat, nekem meg semmit sem mondtok? És mit mondjuk, mi? Tartitáljunk ki mindent, amit évvel csinálunk? Legalább annyit mondhatnátok, hogy bú. Persze. Azt mondom, hogy bú, és már is úgy buraszlít, ha seggbe lőttek volna. Bú! Szórakoztunk egy kicsit évvel. Ne félj, mellettem nem lesz el. De te nézd magadra, mi van tábelet, plángáljon! Jól van. Tudom, én mulatságba is kell menni. Na. Tudjátok, hogy nem vagyok ellene. Akkor meg mit akarsz? Azt akarom, hogy minden úgy legyen, ahogy ezelőtt volt. És az milyen? 100 évvel a bolygók előtt? Csúlyogassak népviselembe, mint akinek elborult? Nem. Azt akarom, hogy az emberek azt mondják, hogy mi becsületes kereskedők vagyunk. Éppen ezért nem lesz semmiféle titkos gazdaság, semmiféle disznók feketé, megértette? Ne is volent! Meg kell mindegy, mester. Úgy lesz, ahogy maga mondja. Várjál. Most azt akarod mondani? Azt akarod mondani, hogy Bolett rossz üzletember? Nem azt akarom mondani, de... Milyen de? És én rosszul kezelem a papírokat, mi? Az én papírom, a drága szívem. Nézegetheti az adóhatóság. Forgathatja, ahogy akar, ennyire jól könyvelek! Nem erről van szó, asszony. Ha akarnak, akkor biztos találnak valamit. Valamit elkapják, valaki feljelent bennünket, aztán megáll az autó a kapu előtt.
Ön a kérdezősködés, hogy ez honnan van a ház, ennyibe kerül, magának ennyi a keresete, aztán jön az egzekútor. Tessék, már megint vigyázz, mi? Édes szívem, hogyha úgy üzletelgetnék, ahogy te gondolod, akkor olyanok lennénk, mint Isten gyermekei a paradicsomban, mesztelen koldusok. De ez nem paradicsom, bassz meg, hanem ez a szar Szlovákia. Itt minden fordítva van, nem vette észre? Mi van? Mindig többet akarsz? Be akarsz nulladni a pénzbe? Csak csámcsok. Csámcsok és szűrcsaj, mint egy kocsis. Maga nem tudunk gyerünk a normális emberek. Meddig kell még hallgatnom a maga csámcsokását? Na mi van? Most mi baj van? Most mitől sértődött meg ennyire? Nem tudom. Nem mentünk rá durván. Én mondtam neked, hogy befosod. Tudtam, hogy ez lesz a vége. Most meg majd leskelődni fog meg, őrizgetni mindent. Nem hagyhattam tőle teljes. Beszari virágcsokorral. Neki elég annyi, hogyha valamit ennie, meg van hol döglenie. De jó hely. Na, helyesek jó? Azt már hegyekben is mondták, hogy ne haragudj, mint üzletember. Hát... az üzlet az olyanoknak való, mint én. Szegény, de határozott. Meg aztán vannak ezek a gazdag, szélhámosak, mint a polgár. A többi meg elmet rágyal fordulni. Nagyon megfájdult a fejem. Megyek és lefekszem. Mit szólsz a lányomhoz, Évához? Szép kislány, nem? Ezt tőlem kérdezi? Hát nekem olyan, mint egy szent kép, mint amin a szűzvária van. Beszari! Rosszat mondtam volna? Nem, de hogy nem te. Nem te vagy a Beszari. És gyakorra gondoltam. Istenem. Most aztán majd őrizgetni fog mindent, érted? Egyáltalán nem becsüli meg, hogy ilyen segédje van, mint te vagy. Most mihez kezdünk, hogyha egyszer csak elmész, mi? Mihez kezdünk nélküled? Látom, hogy hordod az inget, amit vettem neked. Jó viselni, igen. Jó neked vásárolni. Te számodból van mindig a legjobb kínálat. Nem akar nősíteni. Ki? A mester. Állom azt kérdezheti, mikor nősült már meg. Minden találok már magamnak valamit, hogy megyecskét. Nem tudja, mit akar ez? Isten tudja. Talán az az érzése, hogy kár volna, hogyha besavagyoknál. Ne félj, ha megnősülsz, van hol laknod. A vágóhíd melletti lakása tiéd lehet. Ne félj, na én itt tartalak. Ha riecsön a feje tetejére áll, még akkor is. Ma valahogy olyan jó illatod van. Kis körlit szóltam magam. De... azt hiszem, hogy nem érdezem most nekik. A centrálban vár rám, polgár. Fontos megbeszélésük lesz. Erik, az üzlet az első, nem vár. Egészség! Egészség! Szeretném! Szomorkodj! Jó!
férfinek van a maga baja. Magát egy betegség bántja engem, meg valami más. Majd átmegy. Az is legyen, mi megy át, ne? Na, mi megy át? Én nézem azt a jóságos pofáját, és tudja, mire gondolok? Hogy... Na, mindegy. Na, de tudja, mi megy át? A vonat? Na, az átmegy. Rajtam. Talán mégsem. Akkor szerint ennyi van még hátra, ha? Pár hónap, és kialszik a mécses. Finito! Tudja, szerintem szenvedéssel semmi sem vagy az ember. Világéletemben néztem, ahogy állatokat gyilkolnak le, és valamit átvettem a sorsukból, úgyhogy ha problémák jönnek, akkor én nem menekülök, én csak állok és nézek. Ez a helyem a világa, és ezzel nem tudok változtatni. Hát, akkor maga egy... A fatalista pista. Tudja engem, épp hogy izgat a változás, engem csábít az elfelejtett múlt. Fenékig iszom a jelen poharát, és én nagyon szívesen kocskálnék a jövő titkos kamrájába. Szóval én egyszerűen misterítem az életet, és Lord Byron! Egyet mit isteníts maga? Lalkon Ellie! Állandóan molesztálja, de egyszer fizisten feljelente magát ezért. Mi magának is tetszik, ne? Magát is hűzgatja az az édes, idős, mindfogája. Mester! Polgár úr szerette önnel! Milyen szót váltani. Szép napot, Riecsan! Látásból már ismerünk egymást is. Kóstoltam a kolbászokat. Köszönöm szépen! Tudja, mi nem találjuk a húst, hanem apró szeletekbe vágjuk. Mindegyikbe maradunk a rosszul. Nagyon érdekes. Tudja, az én kolbászom rosszabb, de többet csinálok belőle. Olcsó. De nem a kolbászokról akarok beszélni önnel. Térjük át inkább egyenesen a politikára mutatok. Beszélhetünk a politikáról, úgy van nekem. Ezt örömmel hallom. Tudja, mi van készülve? Választás. Csak el akarom mondani önnek, hogy mi rendes üzletemberek kire fogunk szavazni. Nagyon jól tudom, hogy az üzletemberek azok a demokratákra. Helyes, látok, ért a politikát. Remélem a tisztelt kolléga úr szintén a rendesek közé tartozik. Hát persze, rendes üzletemberek, tartsunk össze. Ha mondjuk készülök, de egy ellenőrzés épp időben figyelmeztetem. Polgár úrnak rendkívül jó kapcsolatok mi vannak. Arra nem lesz szükség. Mindenkinek van baj a világban. Tudunk egymásról ezt-azt, ezért lennének ezek a választások különösen fontosak. Mi üzletemberek segíthetnénk a demokratáknak, főleg anyagi. Ha tudok, akkor segítek. Három mentes egy licent Peterre, ez szerencsét hoz. Új, innen fontos megbeszélésünk van. Ó, Peter! Közelednek a választások, de jó ilyen van az önök számára. A hentesek védőszentje maga az éhes, egyszerít gyomot. És hát a pénz is ugye elleszi a magáit, de időközelek uram arra én, mert ki tudja, mikor leszek közelebbi erre. Tüntesenek olyan szemtelen, mint a piaci lény. Tehát jó, tegyük fel a kérdést! Hogyan helyezkedik a republika nagyhatalmak a szemben? És a nemzetiségi kérdés, polgár úr, várj, de érted? Hát tele kell tanulni az emberek anyát hülyeséggel, és akkor nem lesz idő ilyen holmi paláki célhámosságra, mint amilyenek maguknak, de... Mielik! Mielik úr! Mielik!
változtatni. Na, így áll valamit, aztán tűnjen és lássol. Jó, megvan, aki. Ó, Rómeó, te a Júlia! Kedves fiatalok, nőkben is bizonyára felmerült a kérdés, hogy hogyan lettem én emberi rocs. Na hát, ne féljenek, sok ilyen van még rajtam kívül, ugyanis minden társadalmi változás és csomó értek maga után, és ez a forradalmi változás, ha igazán forradalmi, akkor a végeredmény egy csomó ilyen hülyedén van közegben. Olyan helyen? Bécsad úr, nagyon örülök, hogy látom. Nem. Tegnap mentem el a maguk vészárszék előtt, és ne kell, hogy mondjam, nagyon felpapaszkodtak. Igen. Megyeget az üzlet, megyeget. De ugye nem felejtett el, hogy kinek tartozik nálával ezért a magyar élet. Ja, Valenc, nagyon örülök, hogy látlak téged is. Kíváncsi lennék a te véleményedre is, már ha tudod, mire gondolom. Igen. Agitálom a vörösökre, de sajnos nekem erre most nincs idő. Épp kedvenc számot levágni egy disznót. Jön a hétvége, kell a hús. Szem... Pilmácsom! Igen, Dobri. Ha kérhetem most a miéket. Avanti, Joko. Ez az. Avanti, Joko. Sürgős, hogyha a vacsoránál rukasztok. Igen, igen, fontos.
Azért hivatalak, hogy holnap reggelre készíts elő az autót. Aki kíváncsi, hamar megöregszünk. Az nagyapám viszont azt mondta, ne kapkodj a gyík farka után, a kezed megvan. De ahogy ismerlek, te nem hagytad még ki a gyíkocskákat, mi? Kíváncsi vagy, Volentka, kíváncsi? No, de az üzlet már csak ilyen, tudod. Egyenesen kérdezem, mikor akarod már végre beindítani az üzletet az akácosba, mi? Hát én akarod, de a mester nem akarja. Ja, így van, nem akarja. Mit szólsz? Hát nem tudom. Én azt hiszem, hogy és azt gondolom, hogy mégiscsak be kéne indítanunk, még ha az én sjelomnak éppen nem akarózik, még akkor is, nem? Tudás, küld már nem érdekli az üzlet. Így van, nem érdekli, de téged is engem igen, úgyhogy akkor inkább beavatkoznom bele, nem? Hát akkor beindítjuk, na, és kész. Készítsd elő holnap reggelre a kocsit. Elmegyünk, és beindítjuk, jó? És a mester most hol van? A mester már nem lakik. Átköltözött a Vágóhíd melletti kisházba. Igen? Jó, akkor beindítjuk az üzletet, és kész. Asszonyom. Már nagyon régóta várok erre a pillanat, hogy azt mondja nekem, hogy hol lehet, ha felejtsd már el a mestert, és indítsuk be mi ketten az üzletet! Rendkívül jó páros lennénk! Eddig is mennyi pénzt hoztam a konyhára, elismerheti! De a pénzt azt jól kell forgatni! Asszonyom, a tervem a következő! Beindítjuk a vágóhidat, és aztán fölvásárolunk jó néhány öreg házat, és beindítunk egy másikat is! És a kettőből lesz egy hús eldolgozó! Az egyiket odaadja a bejének, de Évát jól férhezi el. És aztán veszünk még teherautókat, aztán vagonokat is, és nagy fején betűkkel ráírjuk, hogy Láncsarics, Láncsarics és Rilcsár. Palánk, Park utca, 12 húsfeldolgozó, konzerváló és hűtőház, éppen úgy, mint Amerikában! Akkor ne felejtsd el holnap reggelre előkészíteni az autót. Jaj, és hogyha nem lesz mit csinálod, akkor az autófalára nyugodtan nagy fehér betűkkel feliratod. Láncsarics, Rilcsán, Vágóhidak és Hűtőházak. Jó, előkészítem! Látom, nem találod a helyedet. De jól látom? De igen, jól látod. Hát neki megjavultam! Hol érzékelettem? Olyan vagy, mint egy furcsa kakukk. Egy bátortalan kisdiák. Szerint kicsi árva a Vágóhídról. Kora hajnalban kipattantam az ágyból, megjutatom a katonakarán. Egész ágolnak jeges vízbe sikáltam a beleket. Hozzá az állatok misítása, a mesterek szivatása, mindent megszoktam. Közömbösettem minden élővel szemben. Erre fog jön ez a jótét vélek, ez a jámborfejű Rilcsán, és én hirtelennek változok. És teljesen elhiszik elők. Szigetetlen. Krisztusát meg. Ha csak túl érzékeny, de az utóbbi időben megszerédültél. Szerintem e mögött nő van. És talán azt is tudom, hogy melyik. Tudod? Tudom. Nézd majd békén! Mit hergel? Egyszer majd nem tüntőzhetem magamat, aztán... Becsemetem, amikor így dühömsz, akkor olyan vagy, mint a rendes hentese. Tudod mi? Gyere be a férjemhez a boltba, mint annak idején, mikor földobod a válladra a marhacombot. Emlékszel? Igen.
Mintha csak tegnap lett volna. Úgy látom magam előtt. Berúgtad az ajtót és valósággal berobbantál. Az a múja meg úgy nézett, mint a rémült egérgete, meg rohangáltál a véres hússal az ondolált hajú nők között, Istenemért. Én soha nem láttam még igazi férfit. Barátaságok! És botrányok! Ebben mérik a gazságot! Minél véresebb a botrány szaga, annál nagyobb az ember! Na most egyszer nekem, most! Most férfi vagy. És most menjünk a fenszállat! Kivesszük a próbálkozni! Joseph, Joseph, veled mindig baj van, ó, veled mennyit mérgelődöm én. A szabott szélék mindig női baj van, csak a szabarok a zahaj nem egyéb. Joseph, Joseph, ha néha eljössz hozzám, amint az éppen befagyolódik a sarkon. Fogta magát, elbújt a trafik mögé, és amikor az őrmester a közvetlen közelébe ért, akkor hirtelen előugrott az árnyékból, és rárontott a rendőrre. És hogy? Huncutunk fel előtt! Az őrmester, az nem tudta mire vélni a dolgot. Ám ekkor, Bolent úgy popán várta, hogy majdnem lerepült a feje. Bár! És aztán... Szóval ezért küldte a mama a papát egy kosár kolbásszal az őrmesterhez. Vasalja Volentka erkölcsi tévengései. Szép! Ez az öreg riecsán egy teli kosár kolbásszal indul éppen lassan őrmester felé. Most lettem csak észre, hogy pont olyan a hangot, mint amilyen a partói volt. Nagyon őszinte. Evicska, te dohányzol? Magával, jó? Miért jöttél vissza a teli kosárkolbásszal, mi? A főtörzsőrmester azt mondta, hogy nem lehet, meg azt mondta, hogy addig jár a korsó a kútra, amíg el nem törik. Hagyd abba! És te rohantál vissza a teli kosárkolbásszal? Te a tehetetlenségeddel többet ártasz, mint használsz. Hagyd rám!
Én már megpróbáltam valamit. Nem sokára idejön Bielik Aladár. Bielik az ügyvéd? Jó napot! És örök békesség Isten eme Nészár székében. Legyen üdvözölve mi nálunk. Sok jót hallottam önről. Csupa dicséret. Ez kétlem, asszonyom. Kétlem. A kollégáim szerint csak rühes kutya vagy kesői vagyok. Az ügyfeleim semmi rosszat nem látnak ebben, főleg, hogyha bőrükről van szó, mert azt hiszik, hogy a zavarosban halászom. Pontosan ezért hívatjuk önöket. Igen. Hol? Nagy bajra van szó? A nagy baj, az nagy pénzzel jár. Számítottam. Megtudhatnám, milyen összegről van? Hallgass! Fielik, mi nem törődünk a pénzzel, ha szükséges akár. Kitűnő! Ez az én ügyem. Úgy is mondhatnám, hogy az én specialitásom az eltévejedett bárányok védelme. Szóval legalább van mibe kapaszkodni. Fogd be! Én nem ismerem ki magam a bíróságon. De én még nem hallottam olyan bíróságról, amit kizárólag csak az igazságosság uralna. Ilyen bíróság nincs, és nem is lesz soha. Úgyhogy fogd be! Olyanon is sem hallottam, hogy valamit a tiszta lelkiismeretet engedtek volna. Tiszta lelkiismeret, neked olyanod biztosan nincs. Majd eljátszunk egy kis színjátékot a bíróságra. Jó, bármit eljátszom. Jó, majd megbeszéljük, hogy mit kell mondanom. Magát is megkérném, asszonyom, hogy álljon majd meg nálam a részletek megbeszélése végre, és így tovább. Mindenképpen megállunk. Hiszen a bőrünkről van szó. Megengedi, akkor most kikísérjük. Megengedve. Ja, és ne feledkezzen meg a pénzről. Szétszakítja a koponyákat. Meséljünk el valami Falcone agyőről. De látva, én egészen biztos vagyok benne, hogy rosszul végzi. Honnan tudja? Tudom. Bántani fogok. Megköszöntem Bielik ügyvéd úrnak, amit értettem.
Igen? Azaz, hogy én is szeretném megköszönni, amit értem tett. Istenem, nem mondd már nekem, hogy gazdasszony, mint valami ilyen. Szeretném megköszönni, hogy így törődik velem. Ne nekem köszönj. Bielik ügyvéd úr, az, az egy nagy kutya. És velem Bieliket, szép kis disznó. Annak a disznónak válogatott módszerei vannak. Mindig vasalt öltönyben jár, finom a keze, és nem bűzlik a hústól. Az azt mondja, hányszor volt nála? Pontosan 6-szor. Igen? És lefeküdt vele? Igen, lefeküdtem vele. Így mondják, nem? Ma is elmentem, és megköszöntem Bielik úrnak, amit értettem. Lefeküdtél vele, mi? Igen, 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 lefeküdtem vele. Miattad, de csak is miattad, hogy ne veszítsek el egy ilyen értékes segédet, mint ami... Amint te vagy. Vigyázz a sejem harisnyámra, drága dolog. Tegnap Volentnak egy kis kellemetlensége akadt. Csak hogy tudjál róla, ha véletlenül. Semmit se akarok tudni. Pedig tudnod kéne. Elköltem Volentot seftelni. Autóval ment. Előnyös üzlet volt. Roppant előnyös. Semmit sem akarok tudni. Tegnap elküldtem őt seftelni. Éjszaka megállította őt a rendőr. Szerencsére sikerült meglépnie. Így volt, Volent? Így volt? Végig lőtt. Lekapcsoltam a lámpákat, lelassítottam, és akkor oda mellém kérte, akkor miten ráérte magázra, úgy ugrottak szép, mint a nyulat. Ne félj, mester. Nem tudják meg, hogy ki volt az. És ha mégis akkor nyugodtan mondja, hogy én voltam. És én voltam ki, feltúrázva volt. Feltúrázni a Istenem, te is ki tudsz találni dolgokat. És ha megkérdezik, hogy mit csináltál, akkor mi van? Akkor mit mondasz? Hát elmondom, hogy, hogy? Nem voltam egyedül, nem volt a szeretőm is. Egy nagyon jelentős polgár, valaki polgárnak a felesége, sok ugye nem is kérdezik a nevét, mert ha dühbe gurul. Szőrcsöksz és csáncsöksz, mint egy kacsis. A seftjeiteknek egyszer s mindenkorra vége. Próbáld meg megtiltani. Szétverem a fejedet. Balkót is hagytad, hogy elmegyék. Most mi van? Most már Volentot is el akarod távolítani az útból, mi? De tisztára megbolondultál? Azt hiszed, hogy a rendőrséggel viccelni lehettek, hogy a hivatal nem lát semmi? De tisztára meghűltél? Micsoda? Nekem mondod azt, hogy meghűltem? Nekem? Hát ki intézett el mindent, mi? Ki? Ki csinál itt mindent helyetted? Mindent ezzel a jobb kezemmel csinálok, a ballal meg még a seggembe is kur... Te! Mit tudsz te? Semmit se tudsz! Velem se tudtad sohasem! Hányszor hánykolódtam az ágyban, véresre tudtalak volna rúgdosni! Te semmit se tudsz! Szürcsöksz és csáncsöksz, azt tudod, mint egy kacsis! Bele sem merek gondolni, hogy mit csináltok a hátam mögött. De megmondtam, a seftjeiteknek egyszer s mindenkorra vége. Próbáld meg megtiltani! Próbáld meg! Nekem marad! Mester, disznó szív, megkóstolja! Menj el innen, Volent! Menj el így, mestered után! Nem megyek. Én itt nőttem fel. Egyes segéd vagyok. Ezek vannak a papírjaim is, úgyhogy itt maradok. S ha kirúglak? Nem rúg ki. Aki itt meg akar maradni, annak szüksége van segédre. No, Lance.
Már nem értek el az üzlet? Nehogy is, de hát ez az életem, én csak ehhez értek. Hát akkor meg? Akkor meg csináld azt, amihez értesz. Mert nekem szükségem van egy férfira. Eljöttem Palánkról, visszamentem föl a hegyekbe. A feleségemről nem hallottam többet. Állítólag Csehországba ment, és nem kaptam hírt felőle. Miután eljöttem, a lányom meggyűlölte az anyját. Elhatározta, hogy rossz lesz, durva és kegyetlen. Elvette tőle a szeretőjét, és teherbe esett, mert Polent így akarta. Két kislányuk született, de nem éltek jól, úgyhogy Efka a Majorba költözött, állatokat etetett, abból élt. Aztán még egyszer láttam Volent Lancsalicsot. Árkotásott a rabokkal. Ezután visszamentem Palánkra, megkerestem Efkát, sovány volt és korabén, és elvittem magammal a szülői házba. Az unokáimnak nyulakat neveltem, és amikor megkérdezték tőlem, hogy mi történt velem az előző életemben, azt mondtam, hogy semmi különös. Semmi fontosabb nem találtam és nem veszítettem el. Csak néha csöndes magányomban merem bevallani magamnak, hogy történt velem valami. Olyas valami, mint a mesében.